látom a szép eget, fölöttünk fémleni, békesség csillagát rajtunk lengedezni. Sír az egyik szemem, sírjon a másik is, sírjon mind a kettő, mint a zápor eső. Feltöltöm a kardot, apámért, anyámért, megforgatom én az szép magyar hazámért. Ember, ne félj! Nő már a nap, a jégfogú szél nem harap, a koldus is dúdolva jár, ragyog rangyán a napsugár. A gond sem él mindig, ne hidd, ragad meg, és a hóra vidd. A hóval szétfoszlik hamar, elmossa egy nagyos vihar. A déli szél kürtjébe fú, léggömbben játszik egy fiú. Most elszakadt a gömzsinek, s gömbje boldogan lebeg. Ringatja a tavasz szele, szállj fel kedvem, szállj fel vele. Déli szellők, fújjatok csak, játszatok a harmon. Olvasz havat melengető, márciusi szép napom. Fagyos folyó megáradjon, vesemény volt mindenek. Szebb a sonfa gyenge szírma, mint a szürke égvirág. Március van, embers állat érzi már, donga kaptár, szárnyat rezgett százezernyi kismadár. Évek óta csak nem kirekesztőleges olvasmányom, reggeli és esteri imádságom, mindennapi kenyerem, a francia forradalmak története, a világnak ez új evangéliuma, melyben az emberiség második megváltója a szabadság hirdeti igéit. Minden szavát, minden betűjét szívembe véstem, és ott benne volt betűk megelevenedtek, és az élethez jutottak meg szűk lett a hely, és tomboltak, örjöntek bennem. Politikai életünket távolról néztem, vagy rá sem néztem. A miért részint egyoldalúsággal, részint bűnös egykedvűséggel vádoltam. A rövid látó, magamba zárkóztam, mint elzárkózik tornyával csillagász, s földről az égbe vetettem szemeimet, a jövőbe. Egyszerre leszakadt az ég a földre, jelenné lett a jövendő, a forradalom kitört Olaszországban. Franciaország Respublika! Lajos Fülököt előzték! Egy Pestről távol eső megyébe utaztam, és ott egy fogadóban lepte. Rohanta meg egy hír szívemet, fejemet, lelkemet, idegeimet. Viva la République! Kiállték föl, aztán némán, merően álltam, de égve, mint egy lámoszlop. Amint eszméletemet visszanyertem, egy aggodalom kezdett bántani. Gondolám, ki tudja, mi nem történt, vagy történik, míg én hazaérek. Nélkülem kezdődjék a forradalom? Nyakra főre siettem a fővárosba. Reszketve, lélegzett nélkül értem haza. Általános volt a lelkesedés, de még semmi sem történt. Nagyot lélegzettem, mint a búvármidőn a víz alól fölmerül. A forradalom lángja becsapott Németországba, egyre tovább harapózott, végre Bécset is fölgyújtotta. Bécset! Pesten, március 14-én az ellenzéki körgyűlés tartott, mely ősi szokás szerint eredménytelenül úszott szét. Én nem voltam jelen az ellenzéki körgyűlésén. Akkor első Jókai mondta el eredményét, vagyis eredménytelenségét nagy keserűséggel és teljes nevetséggel. Altára magam is elkeseredtem, de el nem csüggettem. Az egyik részét ébren töltöttem feleségemmel együtt, bátor, lelkesítő, imádott kis feleségemmel együtt, ki mindig buzdítólag áll gondolataim, terveim előtt, mint a hadsereg előtt a magas felment zászlót. Azon tanácskoztunk, mit kell tenni, mert az határozottan állt előttünk, hogy tenni kell, és mindjárt holnap, hát a holnap után már késő lesz. Magyar történet múzsája, vésőd, sok álmodolod. Vedd fel azt, s örök tábládra véstel azt a nagynapot. Csattogatok, csattogatok gondolataink szárnyain.
Nem vagytok már többé rabok, szét szabad már szállani. Szálljatok szét a hazában, melyet eddig láncotok, égető karikájában kínosan sírattatok. Szabad sajtok, már ezentől nem félt rá nemzetem, szívedben a vér megindul, s éled a férből tetem. Ott áll majd a krónikákban nevet pesti ifjúság, a hont a halálórában benned lát a orvosát. Míg az országgyűlés ott fárt, mint szokása régóta, csak beszélt nagy sikertár, itt meghordult az óra. És ha jöjj a zsoldos ellen, majd bevárjuk, mit teszem. Inkább szorony a szívekben, mint bilincs a kezeken. Föl a szabadság nevében a Pestnek elszállt ifjai, s lelkesülés szendőjében rohantunk hódítani. És kiállott valállam, ezren és ezren valánk, s minden arcon, minden szemben rettenetes volt a láng. Egy kiáltás, egy mentődés volt az ezerek hangja. Oda tört a sajtóhoz, és zárját lepattantotta. Nem, elég! Most föl, udára! Ott egy író fogva van, mert nemzetének javára célozott munkáiban. S fölmennénk az ős udára, fölrepültünk, mint sasok, terhújtól a vénhegy lába, majdnem összerosodott. A rabírót oly örömmel, s diadallal hoztuk el, aminőtt ez az öreg hely Mátyás alatt ünnepelt. Magyar történet múzsája, vés peszeket követre, az utóvilág tudtára, ott a nagyon örökre. Egy ilyen nap vetérsége, s diaza van az élet, Napóleon dicsősége, te veled sem cserélek. Mert fújják a trombitát, óra kell ülni. A kedves jó anyámtól el kell búcsúzni. Ne sírj anyám, ne sírjál, visszajövök én. Visszasegít valaha a csillagos ég. Ne sírj anyám, ne sírjál, visszajövök én. Visszasegít valaha. Kész a csatára a sereg, előre! Süvít a golyó, cseng a kard, ez lelkesíti a magyart, előre! Föl a zászlóval magasra, egész világ hadd láthassa, előre! Hadd lássák és hadd olvassák, rajta szent szó van, szabadság, előre! Aki magyar, aki vitéz, az ellenséggel szembenéz, előre! Mindjárt vitéz Mihály magyar, ős, az Isten egyet akar, előre! Véres a föld lábam alatt, lelőtték a pajtársamat. Előre! Én se leszek rosszabb nála, berohanok a halálba. Előre! Halálból a két kezünk is, ha mindjárt itt veszünk is. Előre! Hogyha el kell veszni rosszabb, mi veszünk el, de a haza. Előre! Hogyha el kell veszni rosszabb, mi veszünk el, de a haza. Előre! Húzd rá! Akkor szakítok! Szakíts a bész!
1349 tavaszán örvendetes hírek jöttek. A honvéd sereg csatár csata után járt, és ez boldoggá tett mindenkit. A győzelem hírei beszélték szerte az országban. Egy tiszaháti faluskában magyar boldizsák kovácsmester huszárlovakat pakkolt, fegyvereket igazít éjjel-nappal. A nagy dologban félfüllel hallja csak a huszárok beszédét. De annál jobban figyeli a szót, fia, Ferke. Damjanicsról, a vörössikkásokról, a hős fiúk nagyszerű csatairófaig a beszéd. Az öreg kovácsmester műhelyében egy napon levelet talál. Ferkével való. Nehezen beteszi szemem az írás. Isten áldja édesapám. Beállok a vörössikkások közé. Harmadik nap rúgta már Ferke az ország után, mikor este a tisztához érkezett. Szóldok innen nincsen messze, rajta túl a magyar tábor. Arra menjen, hogy a katonáinkat keresem. Éjjelre egy tiszaparti kiseltőben keresett szállást. Ágya a bokorralja, párnája a tanisznyája. Hamar államba merült. Lódobogás radia. Óvatosan képelt a sötét lövöldögök. Az útkanyarban feltűnt két császári katona, aztán ismét több lovas. Ferke vigyázva lapult a rejtekén, hogy észre ne vegyék. Izgatottan figyelt. Látta, amint egy dombogat letávoloztak, és páran elindultak arra, amelyre Ferke a magyar tábor tudta. A miénket kémlenik, értesíteni kell őket, dobban szívébe a felismerés. Húszba indult el az erdőből, meg kell előznöm az ellenséget, de hogyan? Leúszom a Tiszán a táborig, gondolta, és a folyó hideg vizébe vetette magát. Fáradtan, kifulladva érpad. Az osztrákok itt vannak a közeli erdőben. Ferkót a parancsnok elé vezették. Derék legény vagy. Vissza tudnád vezetni néhány katonámat a rejtek helyhez? Vissza én, mondta Ferke. Amikor megérkeztek, Ferke csendet intett. A hajlatnőt lesznek. Az őrt huszárosan leütötték. A többiek aludtak, és lassan, ébredezve, rémül szemmel tekintettek a magyarokra. Hiába kaptak fegyvereikhez, késő volt. Foglyok voltak. A hajnali portjának a táborban is nyilván. Jójának mentünk a közelgő csatárok. A délelőtti szemlén a sorba Ferkét is beállították. Feszesen állt, mint a többiek, csak az ő szíve hevesebben vált. Most ő le, a sereg nem maradhat el. Damjanics, a hőstábornok, észrevette a fiút. Hallottam híret, kislegény. Mit tettek érted? Örössikkel szeretnék bennünkre. Nem bírod a puskát, aztán nem gyereknek való elmaradsz. Szólt, de a szeme mosolygott. Harcolunk mi helyettel is, öcsém. Te leszel a mi kis dobosunk. Vedd fel. Oly szépen állt rajta a katonaha, és oly ügyesen verte a dobot, mintha világ életében azt csinálta volna. Megütik a dobot város közepébe, felteszik a zászlót torony tetejére. Sok magyar legénynek most kell elindulni, sok magyar menyecskét özvegyen kell. Férfiak álltak a gyermekekkel egy sorba. Úri családok elkényeztetett fiait,
nemesek, mágnások jöttek önként, és együtt csanyarodtak a paraszt fiúkkal, esőben, zivatarban, sárban, szemétányon, ronyban és dicsőségben. Egy ügyvéd itt hagyta irodáját, kardot kötött, és a legelső csatában maga vitte a zászlót, legelől akarta egy záporral a szemközt. A végén ezredes lett, sohasem tanulta a háborút. Egy fiatal földes úr mennyegzőit megtartotta ma, másnap csatába kellett mennie. A tisztelt a barátok kolostorából három növendék kivételével minden kispap elment honvédnek. Híres kórhelyekből híres hősök lettek, csöves jellemekből oroszlánok. Egy főúr maga egész 20 000 szerelt fel, másik 20 000 két hét alatt állított ki a jászló főkapitány. Nem volt fegyver, vettek el az ellenségtől. Előbb kasszával puszta kézzel kellett kicsikarniuk a harc eszközét, hogy aztán küzdhessenek vele. Egy közönséges székely földész kitalálta, hogyan kell ágyút önteni, fúrni, és ellátta a népét csatornövegekkel. Vashamarok átalakultak golyóöntödékként. Elfogyott, s nem volt kapható egy utat a puskákhoz. Voltak gyógyszerészek a csapatoknál, kik papírosból készítettek jutacsokat, s azok is jók voltak a harcban. Az egyházak odaadták halangjaikat ágyújércnek. Mindenki testvér volt a trikolór alatt, nem gúnyoltak senkit Tóthnak, Németnek, azok mindegy zászló alatt egyháza fiainak vallották magukat. Nem volt szökevény, hova szökött volna? Minden ajtótól elkergették volna a gyávát. S nem csak az harcolt, kinek fegyver volt kezében, harcolt minden élőlélek. Úrhölgyek vettek sáncot hordani az erődítésekhez. Vettek részt veszélyes küldetéseken. A csaták után ők elmondták a sebesülteket. Kórház volt minden úrinak a csatatér közelében. S a költő, ki metalonként futotta végig az egész eget fölöttünk, nem zengett egyébről, mint a szent harcról. Ez hangzott alá onnan a magadból, ez volt utolsó szava, midőn az ismeretlen láthatára nem bukott előttünk. Kossuth Lajos, azt üzente, hámlik az ég, napsüt,